Na sziasztok! Üdv egy ilyen, hát most napi vlognak hívom, de a lényeg, hogy voltam a halasboltban, vettem kétféle halat, és abból az egyiket, vagy hát egy részét meg fogjuk sütni ebédre is, és gondoltam, erről csinálok nektek egy kis videót, meg akkor úgymond itt megragadnám azt az alkalmat is, hogy megkérdezzem, hogy ti mennyire vagytok halasok. Nem tudom, melyiket használjam. A lényeg, hogy ha ugye láttátok eddig így a miket ettünk videókat, meg bevásárlásaimat, azért mi szeretjük a halat. Leginkább lazacot szoktunk venni, de amúgy a harcsát is nagyon szeretjük, és most elmentem egy halboltba, ami hát egy picit arrébb van, de gondoltam, adok neki egy esélyt, hogy kipróbáljuk, hogy milyen halak vannak ott, és hogy milyen minőség, és vettünk lazacot meg harcsát, mindegyikből vettem 1,5 kilót, és azért ugye, mert nem ma fogjuk megenni az összeset természetesen, de szeretnék ugye így a mélyhűtőbe is egy kicsit betárazni, ugye ki fogom porciózni, és így lefagyasztani, mindenképpen rá fogom írni, hogy mikori halak, ugye, mert ezeket azért így, hát szerintem most nem azt mondom, hogy nyár végéig elég lesz ez nekünk, mert azért egy-két hetente szeretnénk ugye enni halat, hát mi sem eszünk minden héten, de így akkor biztosan lesz a következő időszakra. Úgyhogy ezért is gondoltam, akkor elmegyek, így tudunk ugye nagyobb mennyiségben venni, mert persze lehetne elvenni a Lidlben is így már előre lecsomagoltan, de gondoltam, adok egy kisebb vállalkozásnak is esélyt arra, hogy vegyünk náluk halat, úgyhogy most ezt jártuk meg, vagy jártam meg, úgyhogy mutatom is, hogy hogyan is néz ki, meg akkor kiporciózzuk. És akkor szerintem a lazacsal fogjuk kezdeni. Ide hoztam egy mérleget is, mert ugye úgy szeretném kiporciózni, hogy kb. Hasonló mennyiség legyen. Ugye mivel 1,5 kilós halakról van szó, ezért ugye az lenne célszerű, hogyha ilyen fél kilós kis porciókat tudnék csinálni. És amint láthattátok, ilyenkor azért elég jól beterítem a konyhapultot, mert hát elég nagy darabról van is ugye szó, ezért konkrétan 2 deszkára is szükségem van. Amit ugye először egy lazacnál meg szoktam nézni, az az, hogy maradt-e benne ugye szálka, ezek általában ilyen nagyobb szálkák, de amúgy látom is a helyét, hogy szerintem ezt konkrétan kiszedték már, legalábbis nem érzem, hogy itt lenne. Na, itt volt egy darabka. Igen, meg itt van egy ilyen keményebb darab, ugye ezt levágom, miközben itt majd szelem fel, és akkor ilyen 3, hát meglátjuk, hogy mekkora porciókra fogom szelni. A lényeg, hogy nem akarom ilyen kis csikokra felvágni, mert akkor úgymond már nagyon befolyásolom azt, hogy hogyan tudom elkészíteni, tehát inkább ilyen darabkákra vágom, és akkor azt vagy egybesütöm meg, amikor megesszük, vagy utólag majd felcsikozom. Igen, szerintem ez így elég lesz, de lemérjük, aztán max vágok hozzá. Igen, ez így 300 g, nem baj, jó ez így. Lehet, hogy ezt a kisebb darabot, ezt inkább akár levesbe rakom bele, és nem csak így külön rizssel, úgyhogy most egyelőre ezt így ide félreteszem. És akkor nagyjából azt szoktam csinálni, hogy ilyen 2 ujjnyi vastag szeletek legyenek, és akkor, hogy abból 4 darab, mert az bőven elég szokott lenni egy étkezésre. A harcsát viszont szerintem fel fogom inkább így szeletekre vágni, és akkor azt szerint fogom lemérni, hogy
úgy talán könnyebben összejön az, hogy ugye olyan porciókat csináljak, amik hasonló mennyiségűek. Tökéletes, ez is most ilyen 420 grammos lett, mint ez a kis csomag is. Úgy döntöttem, hogy ezt az adagot fogom ma kisütni, így ugye holnapra is lesz majd ebéd, és fish and chips fog készülni belőle. Amit a videó elején mondtam, az amúgy tényleg úgy érdekel, hogy ti milyen gyakran szoktatok halat fogyasztani, vagy egyáltalán szeretitek-e a halat, vagy csak azért nem vesztek, mert drága, mert hát ugye tisztában vagyok vele, hogy ennek nem csirkemell kiló ára van, de mi ugye nagyon szeretjük, és azért egy 2-3 hetente szívesen fogyasztunk halat is, egyrészt, hogy kicsit változatosabban étkezzünk, és mi ezt a kétfajta halat szeretjük, mert ugye ez a 2 hal az, ami a legkevésbé szálkás, ugyebár, és úgymond kényelmes is enni. Mert karácsonykor tisztában vagyok vele, hogy mindenki halászlázban ég, de az nem jelenti azt, hogy amúgy évközben meg ugyanúgy fogyasztanak halat. Tehát sokan szinte csak karácsonykor esznek egész évben halat. Na hát így akkor most lett 5 adag hal a mélyhűtőben, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy most rávettem magam, hogy elmenjek, és hogy ezt így megcsináljam, mert így akkor tényleg nincsen rá gond hónapokig, hogy halhoz jussak. Amit ugye mi még nagyon szeretünk, az a garnérarák. Már ugye néztek egy jó ideje, akkor tudhatjátok, hogy általában amúgy a metróban szoktam lazacfilét venni, és amúgy a lazacfilé ott egész jó áron szokott lenni, mert amúgy azért egy ilyen 10-11 ezer forint is lehet a lazacfilének a kilója, ami ugye hát elég húzós, de néha kell, hogy azért az ember ilyet is egyen, ha megteheti. Van, hogy a metróban amúgy ilyen 7-8 ezer forintra van leakciózva, és múltkor, amikor voltam, akkor pont le volt akciózva, és már bánom, hogy nem 2 filét vettem. És a metróban szoktunk amúgy garnélát is venni, mert ott lehet ilyen szép nagy garnélákat kapni, amik még ugye páncélosak, és ugye azt is én itthon szoktam megpucolni. Most remélem nem az jön ebből a videóból, hogy azt gondolom, hogy én nem tudom mekkora hal expert vagyok, meg hasonló, hogy itt felvágtam, feldaraboltam a halat, de a lényeg, hogy van az a kevés hal, amit mi is ugye szeretünk, mert azért úgy pontyot, meg a hasonlót, azt mi sem annyira szeretjük ugye a szálkák miatt, nekem is gyerekkoromból van azért rossz élményem, amikor ugye hát megakadt a szálka a torkomon, vagy hát ugye megijedtem, hogy megkaparta a torkomat. Na mindegy, szóval a lényeg, hogy ez a 3-4 féle halféle van, amit ugye nagyon szeretünk, a tonhalat is nagyon szeretjük, azt is szoktuk venni fagyasztottan a metróban, mert lehet ilyen filésen venni. Most ugye láttam, hogy a Lidlben is van ez az új dolog, hogy vannak ezek a mélyhűtött termékek, amiket kb. Te mérsz ki, és úgy veszed meg. Nem vettem még soha, de lehet, hogy annak is adok egyszer egy esélyt, hogy megnézzük, hogy milyen is. Mondom, még a Lidlben is vannak dolgok, amiket én is csak most próbálgatok. Na de a lényeg, hogy akkor ezt most felszeltük, és akkor ebédre ilyen fish and chipset fogok csinálni. Én most itt jól elpakolok, mert azért ugye ezáltal
alakul egy kis kosz, meg hát az illat ugye azért az egy darabig nem megy ki a konyhából, de hála Istennek jó idő van, úgyhogy szellőztetek. Na, akkor most szerintem eleget beszéltem, érkezem nektek az ebéddel. Na, lassan elérkezett az ebédidő, úgyhogy úgy döntöttem, hogy azzal kezdem, hogy csinálok egy ilyen nagyon egyszerű kis valami tartár-mártás-szerűséget. A lényeg, hogy ne csak egyszerűen majonézzel együk már akkor a halat, akkor már valamit egy picit így összekeverek, hogy mégis legyen valamitől egy picit különlegesebb. Szóval használni fogok mustárt, majonéz, só, bors, egy kis kapor és egy kis citromlé. Itt fogalmam sincs, hogy az arányokat hogyan fogom csinálni, úgyhogy most így külön a receptet nem írom le, nagyjából fogjátok látni, hogy miből mennyit rakok bele, de a lényeg csak, hogy valami kis mártogatós legyen hozzá. Egyelőre most csak ennyit keverek be, amúgy nagyon jó kis íze van, tök jó feldobja a kapor ezt a kis mártást, hogyha most ezt mártásnak lehet hívni. A lényeg, hogy nem csinálok túl sokat, mert most azt sem szeretném, ugye, hogy álljon a hűtőbe így elkészítve, de a lényeg, hogyha most ez elfogyna, nem lenne elég, akkor meg simán csak majonézzel esszük, de szerintem ez így pont jó lesz. És akkor következő lépésként a halat egyszer külön egy picit besózom és belisztezem, félreteszem, és utána meg megcsinálom ezt a panírt, ami ugye, hát nem tudom most, hogy panírnak mondjam-e, de ezt a sörös, lisztes alapot, és ugye majd abba kell belemártogatni, és úgy kisütni. Hogyha ezeket bepaníroztam, utána fogom csak bekapcsolni vagy hát beliszteztem, utána fogom csak bekapcsolni a sütőt. És hát szerintem a sült krumplit azt nem nagyon kell mutassam, hogy hogyan sütöm ki. A lényeg, hogy ugye nem olajban, hanem a sütőben. Na mindjárt fel is melegszik az olaj, úgy szoktam ugye letesztelni, hogy egy picit a tésztából, vagy hát ebben, amiben ugye majd belemártogatom, hogy belecseppentek, és akkor ugye látom, hogy mikor jön fel a tetejére, akkor elvileg ugye már meleg az olaj. Ezekkel a vékonyabb szeletekkel fogom kezdeni, mert ugye az elején még ugye nem tudom, hogy mennyire meleg az olaj, és ugye nem szeretném azt, hogy ezek a vastagabbak ugye kívülről már tökre megbarnul, de belül még nyers, úgyhogy így fogom elkezdeni.
Na, meg is ebédeltünk. Amúgy azt lehet, hogy nem is mondtam az egész videó alatt, hogy amúgy most csináltam először ilyen formában sült halat, tehát ebben a fish and chips formában, és hát nagyon ízlett. Közben bekaptam a hajamat, szóval nagyon finom lett. Persze ugye ezek mind ilyen macerás ételek, de a végeredmény az magáért beszél, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy jól sikerült, és még maradt is egy adag, amiben ugye bíztam is, hogy akkor holnap is ezt tudjuk enni. Annyi, hogy a sült krumpli az el is fogyott, amit kisütöttem, úgyhogy holnap szerintem rizs lesz hozzá köretnek, meg van itthon még csemege kukorica, úgyhogy lehet, hogy egy ilyen majonézes tejfölös kukoricát fogok mellé csinálni. Ennyi lett volna ez a kis random napi vlog, vagy nem is tudom, minek mondjam. A lényeg, mint mindig, hogyha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!